ezek a gyerekek még rutintalanok az ilyen típusú rendezvények szervezése. És nem, mikor beköszön a nyári jó idő, hát a családok a Balatonon vannak, meg kirándulni lenne. Nem vasárnapra kell tenni egy ilyet. Hát, jó idő. Hogy látja? Rosszul szervezték, előbb kellett volna a szöveg, és utána egy laza zene. Tehát az időrendet felcserélték, hagyták elpárolni az embereket, fel kellett volna tartani a feszültséget, és élő műsor, most a Brachfeld Siegfried, azt kellett volna az elején már nyomatni, és sűrűn, sokat, töményet, értelmeset, érdekeset. Ezért jöttünk ide, a zene jó, a végére kellett volna hagyni a bulit, és akkor az emberek lazán mennek el, utána a legvégén. Ez el lett kicsit cseszve. Maga az állam is átváltott, és pártkatonák ültek be, szakemberek, hogy nem állt föntartani a folytonosságot. 2010 és 14 között láttuk, hogy az évi két tüntetés nem elég. Szerintem elég sokan eljöttek, sokkal többen, mint jelezték Facebookon. Nyilván nem vagyunk annyira, mint voltunk legutóbb a tüntetésen, de attól függetlenül zseniális, hogy tényleg itt vagyunk ennyien, mert ki kell állni. Jönni kell, és mindenki, aki tudott, az itt volt. Elégedett? Én elégedett vagyok. Itt kell lenni, jönni kell, jönnek az emberek, jelen vannak, és abszolút szerintem ez vállalható. Így kell tovább menni. Csak minél többen.